Lázár Ervin, a hétfejű tündér. Nem volt nálam csúnyább gyerek Rácpácegresen. Azaz, hogy mit beszélek. Hetet hét országon nem akadt nálam csúnyább gyerek. A lábam gacsos volt, a hasam hordóhas, a fejem uritök, az orrom ocsmonda. Egyik szemem balra nézett, másik szemem jobbra nézett. Hívtak engem kancsalnak, bandzsinak, árokba nézőnek. Tyúk mellem volt, suta voltam, fülem, mint az elefánté, harcsa szám volt, ukliskarom, a termetem gírbe gurva. Hát ilyen csúnya voltam. Battán még ennél is csúnyám. Úgy szégyenkeztem emiatt, ahogy még senki Rácpácegre sem. És ford bennem a dű, emésztett a méreg, rágtam magam, elöntött az epe. Miért vagyok én ilyen csúnya? Kiért? Miért? Mi végre? Ki végre? Két zenész lakott a szomszédomban Rácpácegresen. Jobbról Rácegresi, balról Pácegresi. Rácegresi tudott furulyázni, Pácegresi nem. Rácegresi azt mondta nekem. Csúnya vagy, de azért rád is süt a nap. Ha egyszer jó szíved lesz, el is felejted, hogy csúnya vagy. És meg is szépülsz tőle. De én nem jó akartam lenni, szép akartam lenni. Mérgelődtem, acsarkodtam, kardoskodtam, epéskedtem. Pácegresi meg azt mondta, olyan ronda vagy, hogy nem lehet rád nézni. Téged elvarázsoltak. Ez a hétfejű szörny varázsolt el téged biztos, aki itt lakik csoda országban. Azt kellene megölnöd. De amikor olyan szépen énekel, mondtam neki. Pácegresi legyintett. Álnokének az, így csalja törbe az áldozatait. Ez a hétfejű szörny, vagy hétfejű sárkány, avagy hétfejű boszorka itt élt hozzánk közel. Mert Rácpácegres a négyszögletű kerekerdő közepén van. Innen csak egy ugrás a jachtankutarbani király fazsindejes palotája. És a palota mögött meg rögtön kezdődik csodaország. Ott lakott ez a hétfejű micsoda. És esténként gyönyörűen énekelt. Hét szólam van. Mind a hét szájával más szólamot. Hát ő varázsolt el engem. Ő miatta lettem ilyen rút. Na megállj, gondoltam magamban. Elhatároztam, hogy megölöm. Ez az egyetlen lehetőség, helyeselt Pácegresi, a zenész, aki annyira nem tudott furulyázni, hogy már nem is akart. A furulyája is tömör aranyból volt. Lyuk sem volt rajta. Ettől kezdve minden nap edzettem, hogy legyőzhessem a hétfejű szörnyet. Hétfőn sárkánytejet ittam, kedden lándzsát szórtam, szerdán karddal hadonáztam, csütörtökön baloskával, pénteken péklapáttal, szombaton szabjával, vasárnap vassal, vérrel és vencsellővel. Meg is erősödtem hamar, és egy éjszaka nekiindultam. Karddal, lándzsával, baloskával, péklapáttal, szabjával, vassal, vérrel, vencsellővel. Megöllek, gonosz szörny, megöllek, elvarázslom, ropogtattam a fogaim között. A talpam alatt rídogáltak a füvek. Csak mentem. Mimbum! Mit nekem füvek? A fejem felett recsegtek, sírdogáltak a fák. Csak mentem. Dim-döm! Mit nekem fák? Az ég sóhajtozott, a föld nyöszörgött, csak mentem, zitzuty, és mit nekem ég, mit nekem föld. Hajnaltájt értem csodaországba, még alig-alig pirkadt, de rátaláltam a hétfejűre. Ott aludt egy eukaliptuszfa alatt, be volt hunyva mind a 14 szeme. Nosza, nekiestem, sutty, levágtam az első fejét. Mintha egy húr pattant volna el, föltől holdig érő, zengett a világ. Fölébredt persze, ámélkodva bámult rám 12 szemére.
Nem kíméltem, nyisz, levágtam a második fejét is. Illatok szabadultak el ekkor, kikerics, fodormenta, kakukkfű, orgona és nárcisz illata. Felém nyúlt, meg akart fogni, de nem hagytam magam. Dolgoztam keményen, a karddal, lándzsával, baloskával, véklapáttal, szabjával, vassal, vérrel és vencsellővel. Lehult a harmadik feje is. Források, csermelyek bugyogtak fel egy pillanatra. A negyedik is. Aranyhajfonatok libbentek és tűntek el a fák közt. Az ötödik is. Felcsilingeltek és elhaltak szánhúzó lovak téli csengetyűi. A hatodik fejét nagyon féltette. Húzta, óvta, de nem menekült. Lenyisszantottam. Harang szólalt meg ekkor, sok békességes harang. Egyre halkabban, egyre halkabban. De akkor jaj, elkapott. Szorosan magához ölelt, mozdulni se tudtam. Fejem épp a mellére szorult. Hallottam szívdobbanásait. Kop-kop, dobogott a szíve. És azt kérdezte tőlem, mit vétettem én neked, emberfia? Megölhetsz, mondtam neki, szétroppanthatsz, de akkor is jól tettem, amit tettem, mert ilyen csúnyává varázsoltál. Én vagyok a legcsúnyább ember a földön. Fölpillantottam, megláttam a szemét. Fény lett a szeme, mint a szép távoli csillag. Megláttam az arcát, tavak jóságos tükre, föld barna nyugalma, templomok békéje, májusi réteg szépsége. Ilyen volt az arca. Te bolond, mondta kedvesen. Megcsókolt jobbról, megcsókolt balról, megcirógatott. Ez nem öl meg engem, ez nem varázsol el, ez nem bánt engem, ez szeret engem. És már sírtam is. Te úristen, hat fejét levágtam. Elengedett, a szeme tükrében megláttam magam. A lábam egyenes volt, a hasam sima, a fejem hosszúkás, nem voltam se bandzsa, se lapátfülű, se tyúkmellű, se harcsaszájú. Téldre estem előtte. Nem érdemlem én ezt, mondtam neki. Változtass vissza, rúdtá. Hiszen hat fejed levágtam. Jaj, csak visszaragaszthatnám. Rázta a fejét, hogy nem lehet. Mosolygott. Ekkor kelt föl a nap, rásütött. Akkor jöttem rá, hogy hiszen a hétfejű tündért akartam megölni, a világ legjóságosabb tündérét. Balga ésszel hat fejét levágtam. Mi lesz, ha ez az egy feje is elvész? Engedd meg, hogy testőröd legyen. Engedd meg, hogy őrizzelek, mondtam neki. Bólintott. Soha többé nem mentem vissza Rácpácegresre. Ott maradtam a tündért vigyázni. Őrzöm őt ma is, lándzsával, karddal, baloskával, béklapáttal, szabjával, vassal, vérrel és vencsellővel. Ne is próbáljatok rossz szándékkal közeledni hozzá. Nem engedhetem bántani, mert egy bolond levágta hat fejét. Csak egy maradt neki. Erre az egyre vigyázzunk hát mindannyian, lándzsával, karddal, baloskával, béklapáttal, vassal, vérrel, vencsellővel, és szeretettel.